Rozsnyai Mátyás, világhírű gyógyszerész, az íztelen kinin feltalálója 185 évvel ezelőtt, 1833. május 14-én szabadszálláson született. Alsófokú tanulmányait szülőfalujában végezte, míg középiskolába a jóhírű kecskeméti református gimnáziumba járt. Kiválóan tanult, ez tette lehetővé, hogy felvételt nyerjen a bécsújhelyi katonai akadémiára. Ezt az iskolát azonban rövidesen otthagyta, és hazatérve a gyógyszerészi pályát választotta élethivatásának. Gyakornoki éveit a szabadszállási gyógyszertárban töltötte, egyetemi tanulmányait pedig részben Pesten, részben Bécsben végezte. Oklevelét elnyerve Kecskemétre jött, idős Katona Zsigmond gyógyszertárába. Az ő hatása is végigkísérte azután egész életét. Tudományos kutatóként szép sikereket ért el. Legismertebb találmánya a gyermekeknek is könnyen adagolható nem keserű kinin, amelyről első publikációja 1871-ben jelent meg. Szűkebb szakmája mellett sakkozással is foglalkozott. 1859-ben a Vasárnapi Újságban közölt felhívása alapján indult meg a labban a rendszeres sakrovat. 1874-től haláláig Aradon a megvásárolt Szarkaféle gyógyszertár vezetője volt.